saját oxigénmasszjukat felvették, kérem segítsenek az arra rászorulóknak is. Your life vest is located under your seat in a sealed bag. A mentőmellények az ülések alatt találhatók zárt lasakban. Do not remove it unless otherwise instructed. A mentőmellényt csak akkor vegyék elő, ha erre utasítást kapnak. Remove the life vest from the pouch and pull it over your head. Szükség esetén a mellényt vegyék ki a tasakból és bújtassák át rajta a fejüket. Attach the strap to the hook in the front and pull it tight. A hevedert elől csatolják össze és erősítsék a derekukra. After leaving the aircraft, pull firmly on the red handle for the life vest to inflate. A repülőgép elhagyása után rántsák meg a piros fület és a mentőmellényt felfújt. The life vest can also be inflated by blowing into this tube. Ha szükséges, a mentőmellény ezen a szelepen keresztül is felfújható. Infant's life vest should be inflated still inside the aircraft. A csecsemők mentőmellényét még a repülőgépben kell felfújni. For further information, you will find the safety instruction card in a seat pocket in front of you, which contains the important safety features of this aircraft and its safety and emergency equipment. Kérjük, tanulmányozzák az ülészsebekben található biztonsági tájékoztatót, amely bemutatja a fedélzet biztonsági berendezéseit, azok elhelyezését és használatát. Thank you for your attention and thank you, cabin crew. Ladies and gentlemen, you may now continue using your electronic devices in flight mode only. Laptops and any other large electronic devices shall now be safely stowed for takeoff, landing, and always whenever the seatbelt sign is on. Charging electronic devices, smoking, including e-cigarettes and vaping on board, is forbidden. Should you have any problem with your device, such as overheating, smell, or smoke, please inform the cabin crew immediately. Thank you. Hölgyeim és uraim, most már használhatják elektronikus eszközeiket, de kizárólag repülőgépes üzemmódban. Laptopjaikat és egyéb nagyméretű elektronikus eszközeiket helyezzék el biztonságosan a felszállás és a leszállás idejére, illetve minden alkalommal, amikor az övek becsatolására figyelmeztető jelzés világít. Az elektronikus eszközök fedélzeten való töltése tilos, amennyiben bármilyen problémát észlel eszközével kapcsolatban, például túl melegszik vagy füstöl, haladéktalanul értesítse a személyzet bármely tagját. Köszönjük!
Még It seems that altogether we will have approximately 55 to 1 hour delay. We are still working hard to reduce this as much as possible, but to apologize and Nem szeretek for the hozzátérni. inconvenience. Inkább nem So bízom sit rá. back, relax, enjoy the rest of the flight. Bár Thank you most for a choosing with them. repülőtéren én is rájuk. Wish you a very nice day. De nem utálok zárt Szép napot kívánok, hölgyeim és uraim! Farkas Bálint vagyok, a járat kapitánya. Mai első tiszt kollégáim a pilótafülkében Marva és Dominik, és a teljes személyzet nemében üdvözlöm Önöket a fedélzeten, és engedjék meg, hogy pár szóval tájékoztassam Önöket a mai repülésünkről. Románia fölött repülünk, most értük el a Kárpátok hegyvonulatait, és repülünk Arad irányába, ahol ráterünk